A március 13-i St. Petersburgi idénynyitóval rövidesen megkezdődik az IndyCar sorozat 2016-os szezonja. A széria csapatai múlt héten egy kétnapos teszten vettek részt, méghozzá a versenynaptárba visszakerült Phoenixi versenypályán. Az már az első tesztnapon látszott, a versenyzők elképesztő sebesség elérésére képesek az egy mérföld hosszú oválpályán, a szombati második tesztnapon pedig a mezőny tovább fokozta a tempót, összesen 7 versenyző tudott a 190 mérföld/órás körátlag felett teljesíteni. A kétnapos teszten a leggyorsabb végül a Team Penske versenyzője Helio Castroneves lett 19,2735 másodperces idővel, noha a brazil szombati napja nem indult túl jól, ugyanis műszaki problémák hátráltatták. A pálya nagyon gyors, igazán élvezetes, az időjárás pedig tökéletes volt. Az IndyCar autók hihetetlen tempóra képesek, elképesztően jól tapadnak. Óriási erők hatnak ránk, közel 5G-ről beszélünk, úgyhogy gondolhatják, fizikailag mennyire megterhelő a körözés. De gyorsak vagyunk, pokolian gyorsak. A teszten másodikként Castroneves csapattársa Simon Pagenaud zárt, míg a harmadik legjobb időt Joseph Newgarden futotta meg, a címvédő Scott Dixon 8. lett. Az Indy Lights sorozatban tavaly egy futamgyőzelmet szerző, a Formula 1-ben korábban 2 szezont is lehúzó Max Chilton a 18. helyen végzett. A teszten egyébként a két gyártó, a Chevrolet és a Honda is rengeteget dolgozott 2016-os Aero-kitjén. A japánok ráadásul az IndyCar külön engedélyével komolyabb módosításokat is végrehajthattak versenyautóikon. Az összesített eredmények alapján egyébként a Chevrolet vitte a prímet, 8 autójuk végzett a legjobb 10-ben, a Hondát csupán Marco Andretti és Ryan Hunter-Reay képviselte a felsőházban egy 5. és egy 8. hellyel. Az amerikai versenysorozat a bajnokság második hétvégéjén április 2-án látogat Phoenixbe.